Folytatódik a Monitor délután, itt a Trend FM-en. Csütörtök van, 5:30 múlt néhány perccel, ez a földgömb rovat ideje. Előttem a legfrissebb lapszám, és a telefonvonal másik végén Morvai Szilárd fényképész. Rejtett mini kincseink, ez a cikk címe. Csak Szilárd, azt engedje meg, hogy három dolgot mondjak a hallgatóknak, ami szerintem azért felkelti az érdeklődést. Vörös cickányormányos, közönséges cickafarkormányos, májva fúró dudva barkó. Hát mondok még egyet, aszat púder barkó. Hát nagyon felkészültnek kell lenni, azt gondolom, hogy valaki egyből rávágja, hogy mi a közös bennük. Üdvözlöm én is a hallgatókat. Valóban nagyon jó észrevétel. Nagyon nehéz elkülöníteni ezeket a bogarakat egymástól. Nagyon nehéz fajt határozni. Kimondottan speciális tudás szükséges ahhoz, hogy valaki fajt határozzon. Ehhez sok esetben könyv is kell, és ezt a rengeteg fajt megkülönböztetni valóban nagyon nehéz. Ezek a fajok, amik a cikkben vannak, ezek a Magyarországon viszonylag gyakori fajok, azért is vannak benne az írásban, azért van benne ez az 5 faj, mert 6 év alatt én ezt az 5 fajt tudtam megfotózni, képre vinni. Méretük nagyon eltérő, 1 mm-től az 1 cm-ig terjed. A legapróbb méretű fajokat tényleg csak a nagyon nagy tudású szakemberek tudják határozni. A gyakori fajokat, amik a cikkben vannak, azokat azért könnyebb. Annak örülök egy picit így ránézve a cikkre, hogy viszonylag színes képet ad ezekről az ormányos bogarakról. Hát igen, mert hogy itt az ormányos bogarakról van szó, ezt még nem árultuk el. Hát abszolút színes, Szilárd, mert piros, kék, terepszínű, és én annyira szégyeltem magam, mert gyönyörűek ezek az ormányos bogarak, és csodálatosak a fotók, és én azon lepődtem meg, hogy a fenébe én még ezeket nem láttam, nem találkoztam velük, pedig tényleg szezonban minden nap járkálok erdő, mezőn, vagy majdnem minden nap. Hát aztán benne van a cikkben, persze a megfejtés, meg a címben is rejtett mini kincseink, itt 1 mm-es, 2 mm-es bogarakról van szó. Hát ezért piszok nehéz őket fellelni is, meghatározni még nehezebb, fotózni meg a legnehezebb, azt gondolom. Igen, ezt nyugodtan ki lehet jelenteni. Ez egy olyan cikk, egy olyan írás, ami úgy született meg, hogy a képanyag előbb volt meg, lényegesen előbb volt meg, mint maga a cikk. Magának ennek az 5 fajnak a fotózása volt 6 év, mert amellett, hogy picurkák, tehát hogy kicsikék, nagyon jól rejtőzködnek, és van egy olyan kis védekezési technikájuk, hogy amint észreveszik azt, hogy őket észrevették, abban a pillanatban általában leesnek a földre. Na most onnantól kezdve, hogy egy ormányos bogár leesik, onnantól kezdve ember legyen a talpán, aki a földön megtalálja, szinte lehetetlen megtalálni, vagy kell keresni ugyanazon a növényfajon egy hasonló bogarat, fajtását, vagy várni, kiszámíthatatlan helyeken kerülnek elő, sok esetben egy patakpartján, egy levélen, sok esetben a ruházaton veszem észre, hogy esetleg bogár vagy ormányos bogár van, de jó pár szökött már meg tőlem, tehát tudok legalább mondani 3 olyan alkalmat, amikor ormányos bogár fotózás közben megszökött. Hát nem egy jó érzés, mert amúgy meg valóban különleges formájúak, a színük is a cikkben, én nagyon örülök neki, hogy a piros kép bekerült, mert valóban eldobja, színesebbé teszi az összképet. Ő a vörös cickányormányos, aki sóska fajokon él, de tényleg elképzelem magam egy szilát, de hát ezeket csak nagyítóval, vagy nem tudom, oké, hogy észreveszi az ember a fűben térdel, vagy valami mocorog, de őket 1-2-3 milliméter hogy határozza meg, vagy hogy fotózza, amíg le nem esnek, mondjuk, akkor van vége a történetnek. A terepi határozása az állatoknak, és ez nem csak a bogarakra mondható, nem csak a rovarakra, nem csak az ízeltlábúakra mondható. A terepi határozása én úgy gondolom, hogy nem olyan nagyon fontos. Amikor a természetben vagyunk, akkor adjuk át magunkat annak, hogy szép dolgokat láthatunk, szép állatokat, szép növényeket láthatunk. Aztán, hogyha sikerül róluk fotót készíteni, akkor utólag szakemberek fotó alapján nagyon hatékonyan tudnak már határozni. Tehát én azt mondanám mindenkinek, aki kimegy egy rétre, ne akarjon ott a helyszínen fajt határozni, fotózzon, lehetőleg szemmel láthatólag is minél változatosabb fajokat, attól függetlenül, hogy
nem tudja, hogy épp mit fotóz. A legrosszabb, ami történhet az, hogy mondjuk lesz 30 képe, és abból 10-en ugyanaz a faj, vagy esetleg még ugyanannak a fajnak ugyanaz az egyede is látható lesz. De azt utólag ki lehet szelektálni, ki lehet választani a kedvencet belőle, akkor az úgy egységet alkot, hogy megvannak az új fajok is, a ritkább fajok is, meg a gyakori fajokból is. Például ez a párzó, mert én úgy gondolom, hogy a ciknyitó kép az egy mindenképpen egy párzó bogárpárt mutat. Hát egymás hegyén hátán vannak, ez biztos. Igen, fogalmazunk így akkor. Igen. Ők májva fúró dudva barkók. Ami meg tetszett még külön, hogy azt is mondta nekem külön, hogy egyszerűen jó kedve lesz, hogyha ezek a bogarakkal találkozik meg fotó, de tényleg annyira kedves jelenségek. Ugye így a képeken nem látszik, hogy milyen picurkák, és nagyon jó, hogy ilyen nagyban lehet őket tanulmányozni. Tényleg olyanok, mint ilyen páncélos lovagok valami nagyon régi korból, de tényleg az ember arcára mosolyt csalnak. Élőben is nagyon aranyosak. Nekem van egy fix helyem rájuk, Turán a Turai legelő természetvédelmi területtől nem messze. Szinte 100%-ig meg tudom ígérni, hogy tudok mutatni ormányos bogarat bárkinek, aki mondjuk egy április-májusi időszakban kimegy a Turai legelő természetvédelmi területre. Tényleg nagyon gyakori, ez egy nagyméretű ormányos bogár, és valóban igaz az, hogy jó kedvem lesz tőlük. Erről az 5 fajról van csak képem, meg élményem azokról, akik megszöktek. Máig sem tudom, hogy milyen fajok szöktek meg, de sajnálom nagyon. Azért valljuk be őszintén, van tőlem sokkal jobb fotós, aki ezekre specializálódott, tudnék most mondani párat. Ezek a fotók, ezek még úgymond a gyengébb minőség. Vannak olyan fotósok, akik direkt erre kihegyeznek, kiéleznek fotós technikákat, és úgy fotóznak valóban 1 és 2 mm-es kormányos bogarakat. Ezek a fajok, ezek viszonylag nagyok. Tehát igazából a szépségük, most ez lehet, hogy furcsán fog hangzani, de nem is az én cikkemből derül ki, hanem akkor, hogyha valaki komolyabban elkezd utána járni ezeknek a különleges állatoknak, de tényleg úgy igaz, hogy nekem mindig nagyon jó kedvem lesz, amikor ormányos bogarat látok. Az függetlenül attól, hogy sikerül-e róla képet készíteni, vagy nem. Azt se gondoltam volna, hogy az ormányos bogarak hazai fajszáma 1231, tehát van még mit gyűjteni akkor, Szilárd. Az meg külön tetszett a cikkben, hogy nagyon korrekten írja, hogy az ormányos bogarak szinte kizárólagos hazai szakértője Szénási Valentin. Tehát nyilván ő pontosan meg tudja mondani, hogy még milyen trófeákat lehet a masinával levadászni. Szénási Valentint a Dunai-Ipaj Nemzeti Park Igazgatóság egyik természetvédelmi őrkerület vezetőjét én most már 15 éve ismerem. Az első természetvédelmi őrök közt volt, akiket megismertem. Ő azt határozta el anno, hogy ezeknek a bogaraknak a tanulmányozásával fogja, majd hogy nem lehet mondani, hogy az életét ráteszi arra, hogy ezeket a bogarakat tanulmányozza, írt is le hazai fajt, ő adott neki nevet, profi szakember, szinte lehet mondani, hogy az egyetlen jelenleg aktív hazai ormányos bogár szakértő. Hozzá kell tenni, hogy neki is szakirodalmat kell ahhoz használnia, hogy határozni tudja ezt a rengeteg hazai fajt. Az ízeltlábúak.hu-n, hogyha valaki ormányos bogarat lát, akkor azt fogja alatta látni, hogy határozta Szénási Valentin. És hát az nagyon fontos, és ez a cikkben is elhangzik, hogy a természetességi fokát, tehát a jósági fokát úgymond, egy adott területnek, egy adott élőhelynek, ezeken az élőlényeken nagyon hatékonyan lehet vizsgálni. Tehát azt, hogy egy terület mennyire divers, mennyire változatos, azt ugyan nehezen, de mérni lehet ezeknek az állatoknak a jelenlétéből. Hát igen, meg amikor ormányos bogarakat vadászik, keres az ember a fotóapparáttal, akkor rengeteg minden is oda kerül még, ugye, mert az ott tényleg nagyon közel kell lenni a természethez. Ott nagyon sok minden fölbukka még, ami plusz talán nem is számít rá. Ez így igaz, egy picit megfordítanám a dolgot. Úgy működik, hogy én nem ormányos bogarakat indulok el fotózni hajnalban, vagy napközben, vagy este. A rovarok, a lepkék, azok általában hajnalban, meg este nyugodtabbak. Én soha nem indultam el ormányos bogarat fotózni, bár az idei évben volt olyan, amikor célirányosan. Úgy emlékszem, hogy a ciknyitót azt
célirányosan az úgy fotóztam, hogy akkor ezt a fajt akartam megfotózni, de én mindig a idézőjelesen mindig a könnyebb irányába mozdulok el, lepkéket indultam el fotózni, és lepkéket indulok el fotózni, rovarokat, lepkéket, szeretem a nagyobb méretű sáskákat, szeretem az óriás tőrösdarást, volt is cikkem a Földgömb magazinban. Az ormányos bogarak azok idézőjelesen, most csúnyán hangzik, de melléktermékei. Hozadék. Annyira nehéz őket, hozadék, igen, annyira nehéz őket megtalálni, annyira ritkán bukkannak elő, hogy lepkefotózás közben, hogyha olyan szerencsém van, akkor megtalálom. Viszont a jó az, hogy a makrofotózásban szinte mindig siker van. Tehát a makrofotózás az a természetfotózásnak az az ága, ahol az ember, hogyha nem nagyon ügyetlen, vagy nem szakadó esfőbe megy ki, akkor szinte biztos, hogy fog valamit fotózni, ami szép lesz, esztétikus lesz, érdekes lesz, és ez egy ritkább védett faj lesz. Nekem a rovarfotózásban, a lepkefotózásban van egy olyan pici magánszabályom, hogy a védett lepkéket, vagy védett rovarokat picit különlegesebb érzés fotózni. Tehát amikor tudom, hogy védett az a faj, amit fotózok. Nyilván azért nagyon sok fajt én terepen tudok határozni, már lepkéből azért a hazai fajoknak a 80%-át azt tudom határozni, és így működik valóban, hogy kimegyek lepkét fotózni, ami egy könnyű műfaj. Tényleg, akár gyerekek is kimehetnek egy makroobjektívvel, természetesen szülők is érettel, és fotózhatnak lepkéket, hajnalban a lepkék le vannak lassulva, gyakorlatilag olyan, mintha nem is élnének. Egy párás fűszálon meg lehet találni védett fajokat is, nyugodtak, gyakorlatilag alszanak. Így tuti a siker, és hogyha közben még az ember belebotlik ormányos bogarakba, 6 év alatt ebbe az ötbe, ami a cikkbe benne van, akkor az külön szerencse, az külön ajándék. Hát igen, azért egy dolgot kifelejtett, hogy a türelem is kell ehhez a műfajhoz, mert azért ez kiderült az elmúlt néhány percből. Egy nagyon rövid dolog csak, mert emlékeztem a lepkékre és a tőrös darazsakra, ugye most vannak az ormányos bogarak, de ez most már a 30. földgömb cikk, ugye? A printes cikk a földgömbben, úgyhogy gratulálok, mert ez egy nagyon szép szám. Igen, igen. Kicsit meglepett az, hogy ez már a 30. cikk 10-11 év alatt. Kíváncsi voltam rá. A cikkírás az mindig olyan, hogy soha nem tudom, hogy mi lesz a következő cikkem. Tehát nincs előre forgatókönyv is. Olyan egy kicsit, mint az élet, az újságírás is, hogy nem tudjuk, hogy mi lesz holnap, nem tudjuk, hogy mi lesz egy hét múlva. Fogalmam nem volt arról, hogy a 30. cikkem az ormányos bogarakról fog szólni, de nagyon örülök neki, hogy ez lett, és nem madarak. Ugye azt tudja András, hogy azért jellemzően madarakkal kapcsolatos cikkeket publikáltam, 22 madaras cikkem van, ugye rovarokról, lepkékről is írtam pár cikket. Hát köszönöm, örülök neki nagyon, meg nagy megtiszteltetés a Földgömb magazinnak cikkeket írni, és valóban tény, hogy öröm így ránézni erre a nyitott két oldalas cikre így nekem is, és van egy elégedettségérzésem, de azért nem adom föl, és már én tudom, hogy mi a következő cikk, mert a napokban adtam le, vasárnap adtam le. Ez meg legyen majd akkor Andrásnak meglepetés. Rendben, oké, majd beszélgetünk. Én meg megígérem, hogy hát legfőképpen akkor most tavasszal majd nagyon fogok figyelni ezekre a csodálatos ormányosokra. Nekem legfőképpen a vörös cickány ormányos tetszik, úgyhogy keresni fogom majd a réteken. Az a baj, hogy azt a turai vasútállomáson találtam szerintem 4 évvel ezelőtt. Lehet, hogyha kimegyünk ugyanoda, ugyanarra a helyre, ahol ezt a vörös ormányos bogarat fotóztam, akkor lehet, hogy ugyanúgy megtaláljuk ugyanott. Farkasalma lepkéket fotóztam egyébként, ami egy Natura 2000 faj, és akkor fotóztam ezt a ormányos bogarat. Azt tartom továbbra is Andrásnak is, meg igazából mindenkinek, aki esetleg engem ismer személyesen, vagy akit érdekelnek ezek az állatok, azt tartom és állítom, hogy bárkivel szívesen kimegyek a turai kékíthoz, és mutatok neki ormányos bogarat. De András, most már tényleg ennyi riport után mindenképpen szeretettel várom, ha erre veszi az irányt. Nagyon szépen köszönöm, a legfrissebb Földgömb magazint ütöttük föl Morvai Szilárd fényképésszel. Rejtett mini kincseink. Nagyon szépen köszönöm, Szilárd. További jó fotózást. Köszönöm szépen, viszont hallgatom.